Első pont, jólét és normalitás. Az apa férfi, az anya adómentes. Második pont, otthont a hazában. 3%-os lakáshitel mindenkinek, otthonteremtés a családoknak, 1 milliós támogatás a közszolgáknak. Harmadik pont, a rezsicsökkentés marad, kevesebb költség, több munkahely. Negyedik pont, mindenki dolgozzon, aki tud. 5 millió munkahelyet, 1 millió forintos havi átlagbért és 1000 eurós minimálbért mindenkinek. Ötödik pont, tisztelet a nőknek. A feleségünkre hallgatunk, nem pedig lehallgatjuk. Megvédjük a nők 40-et. Hatodik pont, hála az időseknek. Megvédjük a 13. havi nyugdíjat, és megcsináljuk a 14. havit. Hetedik pont, Magyarország a magyaroké, van kerítés, nincs migráns. Nyolcadik pont, a magyarok munkájából magyarok haszna legyen. Magyar melós munkáján ne külföldi multi kaszáljon. Kilencedik pont, most a vidék jön. Új esélyt és több pénzt minden vidéki fiatalnak. 10. pont, zéró tolerancia a droggal. Aki felszívja a csíkot, húzza el a csíkot. 11. pont, unió Ukrajnával. Na ez biztos nem lesz. És végül a 12. pont, az elmúlt 16 évben több volt a jó, mint a rossz. Hallgass az eszedre, figyelj a zsebedre, szavazz a Fideszre!